Melyik folyosóban vannak a kipufogók? A 4-esben. Folyosókat csináltak. 3-as folyosó. 5-ös folyosó. Már is megkavartak. Na jó. Az elmúlt néhány hónapban sok változás történt a régi műhelyben. Mindenkinek megmondtam, hogy rendet akarok. Szerintem csak ugratnak engem. Fel akarnak ültetni. De lehet, hogy most egy kicsit túl nagy lett a rend. Hol a fenében van? Mi a fene? Ez a 4-es? És hányas folyosó? Gyerünk, Paul, alkalmazkodj a környezethez. Csőbe akartok húzni, tudom. Legközelebb nagyobb számokat rakj fel. Micsoda?